Gyorsuló ritmusú életünkben egyre jelentősebbek azok az ünnepek, amelyek megállásra, elgondolkodásra késztetnek bennünket, bevilágítják, beragyogják hétköznapénk szürke egyhangúságát. Különös jelentőséggel bírnak az olyan eseményekre emlékeztető napok, amelyek irányt egy nép, egy nemzet számára. Ilyen ünnepünk a Magyar Kultúra Napja, amelyre minden év január 22-én emlékezünk. És hogy miért? Mert 1823-ban ezen a napon fejezte be és tisztázta le Kölcsey Ferenc a himnuszt. Ennek immár 192 esztendeje. Kölcsey Ferenc, himnusz. Isten áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel. Nyújts felé a védők, hard, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tép, hozz rá végeztendőt. Megbűvődte már a nép, a múltat, s jövendőt. Őseinket felhozált Kárpát szent bércére, általad nyert szép hazát benne húznak vére. S merre zúgnak habjai, Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk kunságmezein, ért kalászt mengettél, Tokaj szőlővesszein nektár csepegtettél. Zászlót gyakran bántál áldva a török sáncára, s nyögte Mátyás búshadát Bécsnek büszke vára. Haj, de bűneid miatt, gyúlt harag kebledben, s elsültált villámidat dörgő fellegetben. Most rabló-mongol nyilált zúgattad felettünk, majd töröktől rabigált vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkaink, Ozmanban népének, vert hadunk csonthalmaink győzedelmi ének. Hányszor támadt tenfiat szép hazám Kebledre, s lettél magzatod miatt magzatot hangmedre. Bújt az üldözött, s felé kardult barlangjában, szerte nézett, s nem leli honját a hazában. Vércre hág, és földbe száll, bú, s kétség mellette, véröző lábainál, s lángtenger felette. Várállott, most kőhalom. Kedv, s öröm röpkedtek, halálpörgés, siralom zajlik már helyettek. S a szabadság nem virul a holtnak véréből, kínzólamság könnye hull árnak hő szeméből. Számod Isten a magyart, kit vészek hányának, nyújts felé a védőkart tengerénk hínyának. Bal sors, akit régen tép, hozz rá végeztendőt. Megbűvődte már a nép, a múltat, s jövendőt. Egy sokat szenvedett nép hite, vágya, Isten trónusáig felható fohászkodása szólalt meg a versben. Erkel Ferenc megzenésítésében méltán lett a nemzet imádsága. Ha ünnepélyes alkalmakkor felcsendül, valami meghatott érzés, vagy rajtuk erőt megállunk, nem csak megszokásból, hanem önkéntelen belső indítatástól. Igen, ez a mi nemzeti létünk, sorstörténetünk szimbóluma. Isten áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Balsos, akit régen tép, hozz rá végeztendőt, megbűnhődte már e nép a múltat, s